felfedezett Nagy Péterfi familiának a 10. találkozójára érkeztünk, és hát röviden összefoglalnám, hol kezdtük el ezt az egész érdekes történetet. Amikor én nyugdíjba mentem, 70 éves koromban, akkor kezdtem először hátrafelé tekinteni, addig a munka volt a centrumban, igazából a múlttal, a család múltjával nem is foglalkoztam. Nem is érdekelt, így magyarul meg is mondom, de akkor néhány érdekes iratot találtam a szülői iratok között, és azoknak alapján elkezdtünk érdeklődni, lányom is, de főleg én, hogy hol is lehettek az ősök. És akkor megtaláltuk, hogy Nagyajtára kell eljönni. És eljöttünk Nagyajtára, ez 10 évvel ezelőtt volt, pontosan, 2014-ben, és akkor megdöbbenéssel tapasztaltuk, hogy itt rengeteg élő Péterfi van, és a temetőben rengeteg Péterfi sír. Ez akkora meglepetés volt számunkra, hogy 9 napig itt maradtunk. És 9 nap alatt összegyűjtöttünk annyi rokoni ágat, ágacskát és komolyabb ágat, hogy mire hazamentünk Budapestre, össze tudtunk rakni belőle egy családfát. És ezen a családfán akkor már 400-an voltunk. És a legrégebbi személy ezen a családfán egy Péterfi János, 1594-ben Nagyajtán birtokos volt. És onnan ágazik föl szét 2 ág, egy János és egy Miklós ág, és aztán ez lett tele végül is az általunk kikutatott személyekkel egy igazi nagyfának. Na hát ez volt az első, és akkor ugye azt már tudtuk, hogy az én dédnagyapám Homoródalmáson élte az életének a nagyobbik részét, Nagyajtán született. Ennek a kis családfának, az addig kialakított családfának egy nagyon fontos embere, és meg akartuk keresni a sírját. Meg is találtuk Homoródalmáson, és annak a sírnak felújítását kérte az állapota, mert tönkre volt menve a kő, egy elfeledett sír, hát azt tudjuk milyen. Hát ugye az ápolatlan, benőve rózsabokorral, szinte láthatatlan volt. És akkor elhatároztam, hogy ezt megújítjuk. És a családban egy Péterfi Dénes nevezetű fafaragó, kopjafafaragó mesterünk van, művészünk van, megkértem a Dénest faragni egy kopjafát, és avval újítsuk meg a sírt. Megfaragta, és hát Péter Géza segítségével és Bihari József 3-an gyönyörűen felállították a csodás szép kopjafát a sír mellé, sír fejéhez. És elhatároztuk, hogy egy ünnepséget tartunk, egy kopjafaalvató ünnepséget, és akkor azt meg is tartottuk. Erre ez az első családfa ki lett téve, nézték a rokonok, jaj, de érdekes, eddig azt hittük, hogy névrokonok vagyunk, azt itt kiderül, hogy vérrokonságban vagyunk. Ez volt az első. És akkor aztán úgy döntöttünk, hogy minden évben tartunk találkozót. És most érkeztünk el, hogy a 10-et tartjuk meg. Ez egy olyan jubileum a családban, hogy van egy nagy feladat előttünk még, kutatni tovább, de már van múltunk. Egy megtalált, óriási nagy család, és ezt a családfát én újraépítettem másodszor, és a harmadszorra, most 2 esztendővel ezelőtt, már ugye mindig bővültek, beházasodtak, születtek, elmentek, ezeket mindig rá kellett rajzolni, mert ez egy rajzolt fa, nem egy kompjúterben lévő, digitális, hanem ez egy rajzolt fa, az úgy szép, ahogy akkor meg van rajzolva. És ezt a családfát harmadszorra is megrajzoltam 2 évvel ezelőtt, és ez a családfa már 800 ember tartalmaz. Úgyhogy ez olyan
ez már híres családfa, még a magyar televízió is érdeklődött utána, ő is becsábított, meséljen már el nekik ennek a történetét. Úgyhogy ilyen volt, és most azért vagyunk itt, hogy megünnepeljük ezt a nagy családot. Megismertük egymást, mert addig ismertük a saját közeli rokonságunkat, de nem ismertük a távolabbiakat. És akkor ugye, hát mindig elég sokan megjelennek a találkozón, úgyhogy még 100-an is voltunk. Voltunk, igen. De 80-an szinte rendszeresen vagyunk. Igen. És hát azért az ember, mikor megnézi azt ugye a családfát, akkor persze, hogy büszkeség tölti el, hogy mennyien vagyunk, egy ágból származóak, egy őstől származóak. Mert ugye már sokszor elmondtam, hogy tulajdonképpen Péterfi Jánostól mindannyian egyforma távolságra vagyunk, ha Péterfi nevűek vagyunk, vagy ha nem vagyunk Péterfi nevűek. Meg is kell mondjam, hogy nekem nagyon kellett egy olyan itt élő, mindenkit jól ismerő, egy ambiciózus és erős ember, aki az én társam. Így, úgy ki is gondoltam, hogy elkezdek keresni. Sok embert megkérdeztem, kit tanácsoltok, kihez forduljak, és hát a többség Péter Gézát ajánlotta, és akkor megkerestem a Gézát, és elmondtam neki a szívem vágyát, hogy gyere, legyél az én társam, vigyük ketten tovább ennek a családnak a vezetését, és ő, hát nem sokat kellett őt rábeszélni, de hajlott rá, hogy belül már örült is neki, amikor megkerestem, és amikor aztán ráállt, attól kezdve ketten boldogan muzsikálunk ennek a családnak az élén. Bennem mindig munkált ugye ez az ág iránt való érdeklődésem, Péterfi ág iránt való érdeklődésem, mert sok neves embert adott a Péterfi család a magyar társadalomnak. Ügyes emberek, tanult emberek. Ugye a családfánkon az elsőn, és még a másodikon is, van egy Péterfi Tamás, aki a Wikipédiára beírja az ember a nevét, hát egy ekkora irodalmi munkásságot mutat meg. De nem ír a Wikipédia egyetlen betűt se arról, hogy volt-e felesége, volt-e családja. Mint hogyha így is könyveltük el, hogy ez az ember aglegény lehetett. Míg aztán egyszer Nagyajta község elment Budapestre bemutatkozni a Nemzetek Házában. És mi is elmentünk, és hát ott gyönyörűen bemutatkozott a nagyközség, polgármester beszélt, a Fekete Levente tiszteletes beszélt, a népi tánc együttes, a citerások játszottak, és szünetben oda jött hozzám egy úr, maga Péterfi Miklós? Én igen. Azt mondja, tudja, hogy én ki vagyok? Én vagyok annak a Péterfi Tamás leszármazó unokájának a férje. Mondom, nem mondja, mi eddig azt hittük, hogy nincs is neki leszármazottja. Egyedül élő ember lehetett, csak gyönyörű irodalmi munkássággal. És akkor harmadnap kimentem hozzájuk, hát fantasztikus. Piroska néni, aki most 92 esztendős, hát akkor lehetett ez 5 évvel ezelőtt, elmesélte az egész családfát, úgyhogy Péterfi Tamás, aki addig egy levélke volt, egy gyönyörű családfa ágazik el tőle, úgyhogy az új legutolsó családfán szét kellett bontanom az egészet, és egy új ágat oda beépíteni. Ilyen meglepetések voltak, nem is egy, nem is kettő, vagy például még egyet mesélek, az volt éppenséggel tulajdonképpen a kutyabőr
az egy akkora meglepetés volt, az párját ritkította. A lányom volt ügyes benne, amíg itt első alkalommal a polgármesteri hivatalban a titkár úr diktálta, én írtam az összes adatot, ami köthető a családhoz, vagy hozzánk, addig ő a tárgyalóba az internetet ugye nézegette be, hát abban ő már gyakorlott volt, mit nem talál egy olyan családfát a világhálón, ahol ott van szintén a mi águnknak egy része. És azon rajta van egy Rossi Gyuri nevezetű úr, aki neki középiskolás osztálytársa volt. Egy osztályba jártak. 6 évig. És az a fiú, aki aztán később mondta is, hogy ő neki a fejében volt, hogy esetleg a Péterfi névet ismerve rokonság lehet, de nem merte megkérdezni. Ez egy kis szende fiú lehetett akkor még. Na elég az hozzá, hazamentünk innen, én megkerestem ezt a fiút, és ő mondta, hogy nála nincsenek iratok, de a nővérénél, Máriánál oda menjek el. Elmentem a Moszkva térre, akkor még úgy hívták, ma már Széll-Kálmán téren lakott, tőlünk 5 kilométerre. Na most figyeljetek, döbbenetes volt, odaadott mindent, rengeteg adattal, egy szép családfágat, és amikor elbúcsúdunk, menjünk ki az előszobába, mutatja jó magas lakás, hogy ott fönt van egy kép, ez is lehet, hogy a családhoz tartozik. Fölnéztem, mondom, megüt a guta, hát ez olyan, mint egy kutyabőr, egy kiváltság levél. És levettük, én ámulattal bámultam, az eredeti 1606-ban írt Bocskai István Erdély fejedelme által adományozott székely kiváltság levél, amit ennek a Péterfi Jánosnak, ami családfánk a legelsőnek adományozott, annak volt az eredetije ott. Jézusom! És a mi családi iratárunkban egy már jó megszürkült borítékban volt ennek a fordítása. Ő nem tudta, hogy a latin nyelvű az mit jelent az egész írás, mi meg nem tudtuk, hogy hol van ez. Ez volt az egyik óriási meglepetés. Összeraktuk a kettőt, hát most itt van a tökéletes kópiája a nagyajtai áldásházban, a családfa fölött lóg, és mellette ott van a magyar fordítása, úgyhogy ha bárki akarja tudni, mi van azon, csodálatos írás. A régi iratok között találtunk egy olyant, amelyik egy Péterfi István elkezdett írni egy naplót 1770-ben. És a naplót halálakor előtt átadta fiának, adták tovább, 1950-ig írták ezt. Ez egy becsületes családkrónikának is beillik, és ezt mindjárt első nekifutásra, amikor tudtuk, kiadtuk. És egy ilyen családi kiadásban ez megjelent. Nagyon érdekes írás. Hát te is hányszor lapozgattad, és milyen csodálatos történeteket találtál benne. 1770-től 1950-ig íródott az. Hát az több napon keresztül, legalább 10-szer már végig olvastam, ha nem többször, mert az időjárástól elkezdve a gabona áraktól, a történelmi eseményektől, még az is bele van írva, hogy mikor ment Apácán keresztül legelőször a vonat Brassó felé, vagy hogy mikor vezették be ugye a most használatos mértékegységeket nálunk, ugye mert addig a falu annyi véka volt, annyi más mértékegység, és akkor ugye köbölbe mértek, stb. Ami most furcsának tűnik, vagy magát az agyagfalvi nagyszékelygyűlés is le van írva, hogy ott hányan voltak, vagy Köpecet, mikor ugye félgyújtották és legyilkolták, akkor azt írja oda
Péterfi Tamás, és én ezt saját szememmel láttam, mert fiammal ott voltam. Úgyhogy az egy történelmi dokumentum, sőt, mondhatom azt is, hogy az éghajlat változások és maga hogy hányszor volt olyan szárazság már abban az időben is, hogy nem folyt a Nagyajta-patak a falun keresztül le, a nagy patak. Volt, amikor az Old bejött a faluba és elvitte az állatokat. Hát az is. Aztán a másik véglet. Hogy mikor milyennek voltak a termések, hogy még a sáskajárás is, stb. Mindenféle, nagyon aprólékosan le van írva, és akkor, hogy ki mikor született. Igen. Ki mikor született ki a Péterfi családba, ugye, ki hova került például, mikor ugye Péterfi Áron ugye először Kénosba került, és akkor írja Péterfi Tamás, ugye, hogy unokámot kinevezték, vagy meg felfogadták mesternek Kénosba, és akkor azt is, hogy Homorodalmásra került, stb. Az egy olyan könyv, hogy történész szemszögéből is egy áldás, hogy azt végig tudja, Erdővidék történelmét. Az egész 1848-49-es forradalom, abban aprólékosan az erdővidéki dolgai mind le vannak írva. Igen. A felső Rákosi csata is le van aprólékosan írva. És hogy mikor betörtek ugye az Ágoston-falviak Köpecre, és hogy verték vissza, és aztán ugye a Kossuth huszárok, amikor átmentek Ágoston-falra, minden. Igen. Hát a szokásrendről is, a rokonságról is, a rokoni szeretetről is, az egymásra utaltságról is, ugye, és például a nagyajtaiaknak ugye erdejük elég kevés volt, és azon kívül Bölönnek is által kellett adjanak a csereerdőkből, mert ugye a Weisz Mihály féle Brassói bírónak ott Bölönben megállították ugye Weisz Mihályt, a Brassói bírót, amikor ugye tulajdonképpen jobbágy sorsba taszította volt, Apácács, még az Uzonvárát is elfoglalta volt, azt Bölönnél megállították, és aztán mikor ment haza, akkor Földvárnál Weisz Mihályt megölték volt, ugye, és akkor át kellett adjon Nagyajta ezután az erdő birtokából, az egyház, ugye nagyjából egyházi birtok volt, és akkor a középajtával perélt a bükkér, ugye, és akkor az le van írva, hogy mikor kapták vissza a bükköt, ugye a középajtától, és a fenti erdőket, és szóval minden, ami egyszerűen a ajtához tartozik, mert ezek mind az egyháznak előjárói voltak a Péterfiek. Gondnokok voltak, presbiterek voltak, ugye, a zsinatok, az árkosi zsinat is le van írva, hogy hányad magával vett részt, miről volt szó. Úgyhogy egyház történeti szempontból is nagyon egy hiteles írás. Visszanyúlnánk ehhez az első könyvhez, és egy újabb kiadás, de akkor azt már egy elegánsabb változatban. Majd meglátjuk, hogy minden oldalt befényképezünk-e eredetibe, és melléje írjuk a leírtat, mert ugye a kedves feleségem Olga volt, aki a nagyon nehezen kiolvasható kézírást, az begépelte. Ez egy embertelen munka volt, ő vállalta, és nagyon tehetségesen, ügyesen meg is csinálta, és ennélkül nem lett volna kész ez a könyv, mert azt olvasmányossá kellett tenni. De érdemes talán egyik oldalon hagyni az eredetit, és a másik oldalon a másold átírást, mert annyira érdekes az a kézírás, ahogy annak idején írtak. Meg ugye egész másként írták le a szavakat, és akkor
valóban köteles példányt le fogunk adni a Széchenyi Könyvtárnak, legyen bent a rendszerbe. Tehát bárki esetleg hozzá tudja kutatni majd. Hát érdemes, mert ez egy olyan értékes anyag. És amit most csináltunk, és most arra lett kész, a mostani találkozón fogom bemutatni, az pedig a következő. Hogy a nagyon szép családfánkon rengeteg levél van, azokban ha házas, 2 név, és a születési adatai, halálozási adata. De úgy felmerült bennem, hogy kik ezek az emberek. Semmit nem tudunk róla. A név nem mond semmit, a dátum, az se semmit. Még azt se tudtuk, hogy hol éltek, mi volt a mesterségük, milyen emberek lehettek. És ez nagyon érdekelt ez a dolog engem, olyannyira, hogy az egyik családtalálkozón, most már tudom, 7 évvel ezelőtt volt az első, hogy én kértem szót, és elmondtam nekik, hogy van egy gondolatom, csináljunk egy családi életrajzalbumot. Akkor még nem így hívtam, de ez úgy később kristályosodott ki, jó lenne körülbelül ez a név. Hazamentek a találkozóról, vegyetek elő egy A4-es papír, kezdjétek el a sajátotokat leírni. Amennyire tudjátok, gazdagon, bővített történetekkel, találjatok hozzá 1-2 fényképet, és már van egy életrajz. Ha ebben megvagytok, kezdjétek el írni édesapátokét. Aztán az is megvan, akkor nagyapáét, ha tudjátok. És akkor a kedves feleségét is, vagy az a tiéddel együtt, 2-3-4 életrajz simán egy családból összejön. Gondoltam én ezt ilyen egyszerűen. Következő év megint találkozunk, senki nem csinált semmit. Hát le is hűtötte a kedélyemet teljesen. És akkor mondtam, hogy ez nem megy. És akkor aztán kitaláltam azt, hogy na, majd én akkor nem hagytam magam. Majd én itt maradok a családtalálkozó után, házról házra járok, és meséld el az életetek. És a telefonomba belediktáljátok, az le tudja írni, és majd én otthon azt kitisztálom, és milyen könnyű lesz majd. Én majd akkor így meg... Igen ám, de ez is egy ilyen zsákutca lett. Nem érti a telefon a beszédet, félreérti, egy zagyvaságot ír le. Ott voltam oda-haza a sok zagyvasággal, azt hittem, nem tudok, mit kezdjek vele. Mondtam, ez az út járhatatlan. Megint elment egy esztendő, akkor megint jött ez az ötlet, hogy mégiscsak Miklós, ezt kellene csinálni mindenkivel újra. De kiderült, hogy megmutattam én ezt egy ilyen család életrajzokat író embernek, akihez oda kerítettek engem, nagyon szimpatikusan leült vele, megnézte ezt az első írományt, azt mondta, hát kedves barátom, ezek használhatatlanok, ezek nem életrajzok, ezek életrajz csontvázak, ezek kiadhatatlan, érdektelen, senki nem fogja elolvasni. És akkor itten kerültem a nagy bajba, mondom, ennyi munka, ennyi idő eltelik, és semmi eredmény. És akkor jöttem rá, ott a kutya elás, hogy nem tudok úgy kérdezni, hogy érdekes választ kapjak. És akkor rólam írt egy cikket az egyik újságba, egy szimpatikus újságíró hölgy, és én megkerestem telefonon, segítséget kérek. Adjál nekem olyan kérdéseket, mintha te egy újságíró riportot csinálnál, egy érdekes életrajzot csinálnál. Hát írt is nekem egy A4-es oldal tele kérdésekkel, és akkor boldog voltam, na ezt egy dossziéba, hónom alá vágva visszajöttem Nagyajtára, most már nem is találkozó után, direkt ezért eljöttem. Akkor még autóval, még nem volt Budapest-Brassó, Budapest repülőjárat, mint már most július óta. Hát elkezdtem ezzel, és akkor rájöttem, hát ez is embertelen, időt igénylő munka, rettenetes. Egy családnál egy ilyet megcsinálni 2 nap. És akkor a végére tényleg formálódott, de egy izgalmas, történetekkel gazdagított, fényképekkel, egy szép, elegáns életrajz. Na és akkor hát ezt az utcát kezdtem járni, kezdtem keresni, hogy hát a társakat lelek.
senki nem akart hozzám mellém szegülni. Így aztán úgy maradt, hogy maradtam egyedül, és csináltam egyedül. Hát húztam az igát olyannyira, 2 évvel ezelőtt már úgy nagyon elment a kedvem, amikor már úgy láttam, hogy senki nem akar nekem segíteni, mintha nem is érdekelné őket. Olyan érzésem volt, hogy ez csak én akarom. De volt, hála Istennek, néhány család, például a Gézái, Péter Gézáéké, ahol boldogan adták az információt, és szép kerek életrajzok születtek belőle, vagy Péterfi Dénesé, vagy Bihari Edőméré, és még mondhatnék egy Péterfi Zoli bácsiéké, bácsi, hát nekem is, hogy öcsém tulajdonképp, de én Zoli bácsinak hívom én is, és a Péterfi Zoli bácsék is olyan sokszor, vagy Léta Feriék, Léta Jutka is. Szóval sok ilyen család volt, akik boldogan segítettek, és lelkesítettek. Szóval akkor visszaadták az öntudatot, ne hagyd abba, csináljad. Na, eljött a tavalyi 9. családtalálkozó, és én nagy bátran kijelentettem a rokonságnak, a 10. jubileumi találkozóra én el fogom hozni az életrajzalbumot kinyomtatva. Hát egy kicsit nagy bátorság volt a részemről, érezve ezt a nagy passzivitást. Na de most, hogy legyen valami slusszpoén, hónap után lesz a 10. családtalálkozó, és én elhoztam egy kinyomtatott, gyönyörű fedlappal ellátott életrajzkönyvet, amelyekben már 68 életrajz van, nagy részük ilyen gyönyörű, gazdag, 8-10 oldalas, sok fényképpel, történetekkel. Tehát, amit olvasmány. Ez egy nagy könyvünk most, egy igazi, én már mondom azt, hogy ez is a család olyan erekéje, mint a kutyabőr, mert ez is egy nagy kincs, mert ez, ha majd 50-60-100 év múlva valamelyik ifjú leveszi a polcról, fogja tudni, hogy milyen ősök éltek ebbe a családba. Körülbelül olyan 3 hónappal a találkozó előtt akkor elkészítődnek a meghívók. Ugye abból feltüntetjük hogy a programot, hogy így mondjam, magát, amiről szó lesz. Ugye, mert nem csak egy olyan egyszerű családtalálkozó ez, hogy összegyűlünk, kocintunk egymásnak, kívánjuk, hogy a Jóisten éltessen, és találkozunk jövőben, hanem nagyon komoly, ugye, program van, ami egy tartalmas dolog. Ugye, általában mindig a lelkészeket is úgy válogatjuk össze, hogy a családhoz tartozóak legyenek, akik az Isten tiszteletet tartják, és akkor 3 hónappal azelőtt nagyjából ez elkészül, és akkor ez a világhálóra feltevődik, ugye ez a meghívó, és onnan mindenki tájékozódik erről az időpontról. Persze mellett telefonálgatás is van, és nyomtatott formában is, akikhez el tudjuk juttatni, eljuttatjuk. Én például elvittem Marosvásárhelyre is. És akkor így nagyjából összeáll a létszám, és akkor már van egy megszokott, aki ugye az ebédet elkészíti, mert ugye ez egy egész napos találkozó, mert reggel 9-kor elkezdjük, Isten tisztelet, akkor temető, kopjafánál koszorúzások, a kriptánál, akkor levonulunk a díszterembe, ugye, és akkor ott megtörténnek a különböző ugye, előadások, mindig van kicsi kulturális műsor is, nem csak ugye most akkor, és
Hát mind a családunk, a nagy családnak a tagjai járulnak hozzá ehhez az egész. Nos, akkor ugye a fiataloknak a bemutatkozása, a fiataljainknak a bemutatkozása, hogy na, mivel foglalkoznak, és hogy értek el oda, ahol most vannak, hogy jutottak, ugye miért választották ezt az életpályát, stb. Ilyen bemutatkozások is mindig vannak, ugye hol mezőgazdászok, hol lelkészek, hol, mit tudom én, az Unitárs Egyház főgondnoka, hol most például a Péterfi fiúk mutatkoznak be, és felolvassuk azt, hogy akik születtek, ugye, akik ugye közben hát, vagy megnősültek, vagy férjhez mentek, és kik haláloztak el a családból, a nagy családból, azokat mindig számba vesszük a születéseket is, az elhalálozásokat is, a nősüléseket is, vagy a házasságkötés. És akkor aztán még van utána kötetlen beszélgetés, mindenféle, egyik a másikkal szót tud váltani, ismerkedés, mindig kerülnek ugye új tagok, akik jönnek, és nagyjából így zajlik le. A találkozókról én minden alkalommal készítek egy összefoglalót. Ez néhány oldalban szépen, hogy mi történt, szépen kronológikus sorrendben, hozzá készül mindig egy csoportkép, és ez gyakorlatilag dokumentálja a családtalálkozót. És ennek a könyvnek a végére, amit most bemutatok, ez még csak az életrajzok része, karácsonyig hozzá lesz rakva minden találkozónak a meghívója, összefoglalója, csoportképe. Tehát most már a 10. is benne lesz, ez hozzájön még. Még el kell mondjuk azt, hogy van egy nagyon szép kripta a temetőben, ami valamikor egy kifejezetten egy gyönyörűség lehetett. Hát az élet, az idő tönkretette, a teteje tönkrement. Ennek is olyan csákó teteje volt, mint ahogyan a várkastély vár tornyainak a teteje. Egy olyan nagyon szép, ívesen csúcsosodó, 4 oldalú, de hát az tönkre mehetett, nem volt rajta semmi, sőt be is ázott. És akkor szedtük az erőt, anyagit, fizikait, és felújítottuk. Én fizikálisan nem voltam benne, én csak legfeljebb ilyen, mint a kovász segítettem, de ők fizikálisan ők csinálták, hogy gyönyörűen felújították, és ugye ott volt a nagyon csúnyává leöregedett márványtábla, gyönyörűen fölcsiszolva, aranyozott betűkkel. Az most valóban egy igazi látványossága a temetőnek. Hát aztán tulajdonképpen a Péterfi Dénes kopjafafaragó fejébe pattant ki a gondolat, hogy állítani kellene egy Péterfi nemzetség kopjafáját. Milyen szép lenne, meg is faragta, ott áll a temető bejáratánál szinte a vár, az egyik, a legnagyobb vár
torony külső sarkánál, és rá van írva, hogy az 1594-ben Nagyajtán birtokos Péterfi János leszármazottai állították. Így gyönyörű, olyan szép, minden évben rendben van rakva, és minden évben a találkozón megkoszorozzuk. Ez egy szép történet. És Levente, a Fekete Levente tiszteletes úr pedig imát mond a koszorúzás előtt. Ez egy olyan szép, elegáns gesztus, családtalálkozónknak egy mindig pontosan időben elhelyezett programja. Én mindig művészember akartam lenni. Édesapám kerámikus volt. Én már gyerekkoromban az agyaggal, ugye, aki kerámikus szülő közelében van, az agyagot óvatatlan megfogja. Ha egyszer az agyagot megfogod, nem enged el az agyag. Ez ilyen dolog. Én nekem is gyönyörűen sikerült minden apróságot csinálni, élvezettel. Mindig kerámikus akartam lenni. Nem vettek fel az iskolákba, apám Nebusúj fogta a kezemet, elvitt az élelmiszeripari technikum igazgatójához, mert akkor ilyen óriási kerámia betűket szereltek a homlokzatára az épületnek, hogy élelmiszeripari technikum. De ekkorákat gyártottak, ilyen métereseket. És az igazgató, hogy itt a fiam, erről beszéltem az igazgatóra. Jó van fiam, mi holnaptól ide jársz. Na hát így lettem, mert rátettek egy sínre, elindították a kocsit, én ilyen voltam, nem bírtam arról már leszállni, tudod, ez egy ilyen. Így lettem aztán élelmiszeripari mérnök a végén, és a húsiparba kerültem, az is egy véletlen, mert hús konzerv szakon végeztünk. Nem a konzervre, oda elmentek a szerencsések, minket a mindjárt húsiparba. Abba töltöttem életemet végig. Abban minden voltam. Aztán még a végén kitanultam, húsipari szakmunkás is lettem. Mert azt mondta nekem az egyik szakmunkás Miklós, hiába van neked diplomát, nem fog el a szakma téged elfogadni már, mint az egyszerű melós, ha nincs szakmunkás bizonyítványod. De neked is az. Hát én le is tettem a gyakorlatit, a elméletével már nem voltak gond, így már az is megvolt. Úgyhogy minden voltam ebben. Aztán így jutottam el Mongóliába egy húsüzembehelyezés vezetőjeként, Kubába hosszú ideig, 7,5 évig. Ott a húsipari szakértője voltam a kubai húsiparnak. Először egy korszerű üzemet kellett üzembe helyezzek, és akkor utána hazajöttünk, akkor újra visszamentem a tervezővállalathoz, mert közben volt egy periódus, amikor tervezővállalatnál vezető tervező voltam. Tehát volt egy ilyen rutinom. Hazajöttem, akkor már ez kínálkodott az egyik lehetőségnek, hogy saját tervezőirodát nyitok,
akkor lett ez a rendszerváltás, és akkor üzemeket terveztem, húsfeldolgozó, halfeldolgozó üzemeket. A magyarországi halfeldolgozó üzemek jelentős részét Péterfi Miklós tervezte. Valóban elég jó volt. Abból meg is valósult jó néhány, az volt, amelyik a fiókban maradt a terv, mint általában szoktak ezekre. És akkor, amikor 70 éves koromban letettem ezt már nem tervezek többet, elég volt. Ez egy nagyon nehéz munka. Éjjel-nappal, hétvégén. Akkor képes vagy önmagadat kizsákmányolni, mert tudod, hogy ezt muszáj csinálni, idétlen határidőkre követelték. Hát ez a nehéz mesterség. A megbízót kiszolgálni egy vadkapitalizmusba, amikor ő azt mondja, hogy a felét se fizeti ki a tervezési díjnak, ilyen időszak volt az. Na és akkor boldog voltam, nem kell semmit csinálni, na és akkor jött az, hogy mindenféle. Akkor néztem hátra. Na hát ezek mind nagyon érdekesek. Nekem a mesterségem az élelmiszeripar volt, annak hogy mindig akartam művészember lenni. És ebben én kitanultam még a Tiffany technikát, és azt is csináltam egy ideig. Hála Istennek nem folytattam, mert az egészségre káros, mert ugye azt az ont kell forrasztani, és annak a gőze mérgező. Ez hála Istennek nem csináltam, mert akkor elcsábítottak egy amerikai-magyar vegyes vállalathoz főmérnöknek, és ezt abba hagytam. Ha azt csináltam volna, biztos gyönyörűeket csináltam volna, mint a Rót Miksa, bocsánat, de legalább még élek. Igen, mert bennem mindig ez volt, hogy ilyen templomi ablakokat fogok csinálni, meg gyönyörű Tiffany lámpákat, de aztán hála, ez megmaradt. Csináltam én mindent, tűzzománcoltam, azt is nagyon-nagyon szépen. Igen, a gyönyörű dolgokat. Hát, és hát az ifjúkorom a néptáncba kezdődött, mint Péter Gézáé. Ő is néptáncos, úgyhogy ilyen szempontból még nyugodtan össze is tetjük a kezünket öregem, mert ő is, én is. Nekem a néptánc az életem kezdete volt. Olyan magas szintre jutottam a néptáncban, amikor behívtak a honvédséghez, akkor a központi művészegyüttes tánckarába hívtak be tulajdonképpen. 2 évig, és az olyan világ volt, hogy egy héten 5 nap reggeltől 1 óráig próba volt. Minden héten. És minden hétvégén előadások voltak. Akkor olyan magas szintre fejlődött a néptánc tudásom, mikor utána leszereléskor visszamentem a Vasas Központi Művészegyüttesbe, én lettem az első szólótáncos.
ez az AutoCAD program, amelyikkel a tervezést csináltuk, adja a lehetőségét, hogy abba tudsz rajzolni. Abba lehet fákat rajzolni. Gyönyörűen, szimmetrikusan. Abba lehet levélkéket, ilyen formájút, olyan formájukat, sablonként el lehet menteni ezeket, és amikor alakul egy ág, most csak így egy ágat rajzolok, és arról van egy leágazát született oda. Mondjuk itt van egy személy, egy házaspár, akitől ez az ág indul, akkor született egy gyerek, 2 gyerek, 3 gyerek, esetleg több, mert voltak itt nagyon nagy családok. És akkor az a gyerek összeházasodott, akkor onnan őtőlük indult egy újabb ág tovább. És ez így alakult egy szép nagy ággá. Egy családfa ágat, akkor oda lehet tenni, ezt már ugye a program adja a lehetőséget, ezt oda teszed, ahova akarod. Tudod ide rakni, oda rakni, tehát ehhez kell egy kis, hogy mondjam már inkább, hogy ilyen, szóval egy kis érzékkel lehet szépen rajzolni egy fát. Hát nekem most az volt a célom, főleg Péterfi Sándor tiszteletes úr volt az, aki Miklós, de ezt fának kell rajzolni. Ő neki volt ez az intelme, és már az elsőt is fának rajzoltam, kifejezetten ebben a célra. És már a harmadiknál már olyan tapasztalatom volt, hogyan lehet gyönyörűen úgy csinálni, hogy az olyan nagyon látványos legyen. Igen, ám csak az vonalas rajz, és az még mindig nem egy látvány, de minden adat rajta van. Sokszor egyeztettük éppen a feleségemmel, Olgával az utolsó dátumig, még mindig találtunk hibát, még mindig, de tehát kitisztultak, most már alig van benne hiba, na akkor ez lehet. Kinyomtattam a sima vonalas rajzot, kinyomtattam, és ott álltam egy kopasz fával, háttér nélkül, és akkor fogtam a fát, kifestettem. Úgy, hogy az olyan legyen, hogy egy plastikus fa, szép plastikus ágakkal, madarakat raktam rá, komolyan is mondom, szép zöld leveleket még, hogy ez attraktív legyen. És akkor megvolt ez a gyönyörű fa, de nem volt háttere. Akkor én ezt elvittem, beszkenneltettem ezt az egészet, és elmentem egy fotoművész barátomhoz, aki ma már világhírű fotoművész, akivel én együtt voltam néptáncos, a Honvéd Központi Művészegyüttes tánckarában, és ennek a fiúnak, Eiffelt Jánosnak, mondtam, Jánoskám, egy gyönyörű tájat tegyél mögé. És az első mögé betett egy gyönyörű tájat, egy olyan borongós, és hát mint a kiugrik a fa, olyan szép lett. És a másodiknál már azt mondtam, hogy polgármester úr, aki szintén a rokonunk, Bihari Edomért csinálj nekem egy fényképet. A temető, és itt legyen a vártemplom. A második fa mögött ott van a gyönyörű nagyajtai temető, és a régi vártemplom. A várfallal, tulajdonképpen egy gyönyörűség, és ott nő benne ki a fa. Na most itt jutottunk el oda egy idő után, hogy nem ment tovább a szekér. Nincs újabb információ. És akkor Bihari Áron a családunkban, Isten nyugosztalja, meghalt nem olyan régen, volt, akiben szintén volt egy ilyen családkutató véna, érzékenység, mondta, hogy te Miklós, föl kéne tenni ezt a világhálóra, annyi is családkutató program van, azoknak a segítségét majd igénybe lehetne venni. Hát mondom, te olyan ügyes vagy, Áron, tedd föl. Neked biztos még időd is van, mert én azért már... Na, hát Áron nem állt rá, és aztán egy évre rá én nekiálltam. Hát embertelen munkával az összes adatot felvittem egy MyHeritage nevezetű ilyen családfaépítő programra. Ott nem 800-an vagyunk, mert ott már a feleségnek az ága is hozzá lehet épüljön, oldalágakkal, így mondom egyszerűen, bővült a családfa. 1350-en vagyunk azon a család
fán, ami ott van. De ott nem tekinthető át az egész. Ott csak egy-egy részt látsz. Ki sem lehet így nyomtatni, mint a fát. Tehát nagyon egyetértett, amikor Péterfi Sándor tiszteletes mondta, hogy de fának rajzold. Hogy az úgy gyönyörű, és ha ránézek, látom a csatlakozásokat, ott egymagam van, de itt nem. Viszont egy óriási adottsága van ennek. Ezek az internetes családfa építő programok egymással szoros kapcsolatban vannak. Ha bárkinek a neve az én fámon lévők közül bármelyik fán megjelenik, rögtön kapok egy e-mail üzenetet, és elküldik azt a kapcsolatot. Tehát kinyílt előttünk a világ, ezáltal, hogy beléptünk a világhálóra. Óriási adottság. Tehát itt gyorsultunk fel újra, és újra érdekes dolgok jönnek. Szinte naponta kapok e-maileket, egyeztetem, és nem jó, ez nem ide tartozik. Tehát olyan is van, de mondjuk valljuk be, Péterfi vezetéknév nem olyan ritka. Tehát nagyon érdekes, így lehet tovább haladni. Egyébként a családkutatás olyan, ezt most elmondom ilyen egyszerűen, mintha egy gyerek elkezd horgászni, és fog egy óriási nagy halat, abból biztos, hogy horgász lesz. Hát mi így jártunk, amikor ideértünk Nagyajtára. Mi akkora halat fogtunk ki elsőre, mi belőlünk családkutató van. Hát nem tudjuk abba hagyni. A Nóra még nem ér rá, mert állandóan dolgozik, de a vénájában benne van. Tudja, hogy ha az apja elmegy, akkor ezt a feladatot neki vinni kell tovább. Szóval ez egy fantasztikus. És mi nem vettünk igénybe egy családkutató mestert sem, mert sokan kínálják a segítségüket, mert nekünk akkora adattömeg adatot mindjárt az elején, hogy ezzel mi bőven tudtunk elkezdeni dolgozni. Igen. Nagyon nagy szerencség volt, mintha egy mékasba dugtuk volna a kezünket, amikor bejöttünk Nagyajtára. Igen. Ez valahogy átítat engem, hogy én most már nem egyedül, egy ilyen óriási családban vagyok. Az elmúltakat, az eltávodottakat is ugyanúgy érzékelem, és most, hogy egyre több embernek megismertem a személyét. Mert mondok én nektek valamit. Én itt a találkozókon mindig találkoztam, volt, amelyiknek még a nevét se tudtam, de az arcát és öleltem, és szerettük egymást. Most, hogy az életrajzokat megírtuk, sokat közösen írtuk, mert hát nem ment volna másként, ezt így most mondom. Most ismertem meg, hogy micsoda érdekes emberek vannak itt a családban. Milyen mesterségeket űznek, csak döbbenek meg. Hát én nap mint nap ebben kelek, szóval Olga megmondhatója engem, olyan mértékben megfertőzött, jó értelemben mondva, hogy én tényleg hajnalokban fölébredek, és ez jár az agyamba. Hogy most mit kellene, hogy csinálnom, kit kellene. Hát én már tiszta mérgezett vagyok ebben, jó értelemben, igen. El kell jutni egy korig, úgy látom magamat. Mert előtte nekem a fókuszban nem is fért volna bele. Tényleg, mert amíg az ember abban a bizonyos munkás idejében dolgozik, mindegy mókuskerékben, mindig visszatérően ugyanazt kell csinálni, és egyre nagyobb sok feladat van előtted, nem jut arra időt, hogy hátra néz. Egyáltalán. És nekünk ez a nagy szerencse is volt, hogy egy igazi mékasba tudtuk az ujjunkat, kezünket dugni, és egy óriási sikerünk volt már az elején. Nagyon nagy öröm, és számomra az egy nagyon nagy öröm, hogy felfedeztem azt a múltat, amelyik nekem stabil tartást ad. Úgy érzem, hogy erősebb lettem, lelkileg. Tulajdonképpen most érzem igazán úgy magamat, hogy egy kerek ember vagyok.
És vannak ők az eredet, a kérdés és rá a felelet. Egy ölelés és az összes többi, mert az éveken így kell jönni. Szorosan, közel vagy kézen fogva, s hogy az életnek hány a gondja elosztani, és nem számolni, mert ami elkopik, az csak holmi. Az, ami sokkal több, ez a kettő egymásra fonódó szőlővessző. Hisz közös a virágzás, az érés, a leveleken ágazó ér, és a létől édes duzzadt szemek, ha a boldogság termést ereszt. De közös a hervadás, az őszi. Ilyenkor titokban kell nőni. Beszédes csendben is összefonva, új tavaszokat várni sorra.